A szerelem hatalma. Ó egyiptomi vers! Azért mégy el, mert enni akarsz. Ennyire ha hasadrabja vagy. Talán az éjség hajt el innen, Vagy ruhád miatt sietszel. És van nekem elég ágyneműm. Ha azért mennél, mert szomjazol, Megkaphatod két mellemet. Bőven van teje, és neked bugyog. Mi gyönyörű mai ölelkezésünk napja. Százezer vagy millió nap is csak rövid pillanat. Szerelmem úgy átitatta testemet, mint a só oldódik a vízben. A balzsam, melyet olajos fűszerrel vegyétenek, mint a leve keveredik a borral. Bár csak azért sietnél, hogy láthass szeretőd, mint a pariparohan a csatatéren, mint a harcos hajtja két kerekű kocsiját, mint a bika vágtat a jászol felé. Az ég lobbantja felégy a szerelmet, mint a láng gyújtja meg a szalmát, és a vágy olyan heves, mintha ő csapna le zsákmányára. Oly csábító, tóparti találka helyünk, Hógom olyan, mint a bimbó. A keble két mandragóra, karja két ölelő faág, mely enyhítő, bújtató zugot kínál. A homloka csapda a Én vagyok a vadlúd, engem vadásznak. Sóvár szememnek a haja csalétek, csapdába fog engem. Ne adjam meg magam, ha vágyad meg kíván. Mandragórám, hevítse mámorod. Akkor sem válok el tőled, ha egyre űznek, vernek is. A nap hosszat a mocsárban kell megbújnom. Ha sebát botokkai kergetnének, akár szíriáig. Pálma vesző kell, nóbiáig. Göcsös gajakkal a sivatag széléig, és bunkókkal a tengerpartig, nem fogadom meg tanácsukat, hogy cserben hagyjam a vágyat. A folyón lefelé visz a komp, miközben evezek. Karomon vastag, sásköteg. Memphisbe igyekszem, hogy ptához, az igazság urához fohászkodjam. Hozd el kedvesemet, mai szakára Olyan a folyó, mint a bor. Ptá a sása, a hatalmas nő a levele. Küldöncei a bimbók, Isten, a virága Az aranyasszony örül, Szépségétől világos lesz a föld. Memphis szerelmi almákkal telt edény, Melyet a széparcúak elé helyeztek. Majd bent lefekszem, És betegséget színlelek. Ha a szomszédok jönnek, odlássanak, lássanak, A szeretőm is velük jön. Ha ő ott van, Orvos se kell már, mert a leány jól ismeri bajomat. Kedvesem háza falun van, a ház közepén az ajtó, két szárnya tárva, lakatja nyitva, a szeretetnő haragszik. Ó, ha engem tennének oda kapusnak, és rossz kedvű lenne a lány miattam, akkor bár hallanám feddő szavát, s mint ilyen gyermek, Állanék előtte. A leány beszél. Lefelé hajóztam a királyi csatornán, és befordultam Részorosába, hogy ott üssem fel sátramat, a lagóna torkolatának magas partján. Mikor nekivágtam, hogy hamar odaérjek, szívem a Napistenre gondolt, hogy lássam szerelmes bátyám jöttét, mikor a felség, háza felé tart. Ott álltam veled a lagóna szélén. Te szívemet ré oszlopcsarnokához vitted, s mi ketten a fák közé húzottunk, az árnyékba a felség háza mögött. A felség palotájának kertjében letéptem egy ágat legyezőnek, és figyeltem, hogy ő mihez kezd. Arcom a kertfái felé fordult. Két karom perze volt tele, Hajam balzsamos kenőcstől nehéz. Úgy éreztem magam, mint a két ország úrnője, és veled voltam, kedvesem.